Nagyjából 15 milliárd forintnyi közbeszerzést kéne, lehetne megkötni, de ezeket nem kötjük meg, mert gavallérok vagyunk. Azokat kötjük meg, amik lejárnak szeptember 30-án, állítja Pokorni Zoltán. Ennek ellenére nem túl sima az átmenet a 12. kerületben. A stúdióban Kovács Gergely. A magyarországi kétfarkú kutyapárt társelnöke, a 12. kerület leendő megválasztott polgármestere, jó estét, köszöntöm. Jó estét, sziasztok. Közvetlen a választások után járt nálunk, az azért már jó régen volt, mik a friss hírek, mennyire egyszerű az átadás átvétele, zajlik már? Nehéz, mert olyan sokat kellett beszélnem az elmúlt hónapokban, hogy elment a hangom, és már ígért, hogy amit mondok, és nem számoltam, hogy ez egy polgármesternél ez egy ilyen nagyon nehéz feladat. Másrészt ugye komoly problémát okoz, hogy Gyurcsány Ferenc ugye elkezdte összegyurcsányozni a világos szürke pólókat, ha láttátok az interjúban, mostanában világos szürkében, sőt egyszer fehér pólóban is volt. Ez egy újabb nehézség, hogy milyen ruhát vegyek fel, hogy ne keverjenek össze mégsem. Jó, hát ezt most sikerült megoldani. Remélem. Hát igazából a probléma nem is ez feltétlenül, amiről itt szó volt, hogy a közbeszerzések kiírása, hanem a hivatal helyzete és az ott lévő emberek helyzete. Ugye a jegyzőasszony továbbra is úgy tekint ránk, ahogy eddig, tehát 30 nap múlva válaszol, sőt most már ilyen, igazából 30 nap múlva nem válaszol, mert ez az, amit posztoltak. Elküldi a linkeket, hogy amiket amúgy is ugye el tudunk érni. És ugye itt az a gond, hogy van egy ilyen, olyan, mintha egy ilyen döglött tehenet, vagy egy ilyen kicsit nagyobb romhalmaz szeretne maga után hagyni a Fidesz a hivatalban. De ezt hogy képzeljék el a nézők? Tehát, hogy ott most működik valami, és nincs átadás, átvétel, nem kapnak válaszokat, hanem egyszerűen október 1-én be fognak ülni oda, belül az új képviselőtestet, és akkor szembesülnek a dolgokkal. Ez így van. Én ugye megtaláltam a legközelebbi kávézót, ami a hivatal épület mellett van, kb. 30 méter, úgyhogy én ott tudok tartózkodni a legközelebb. De igazából az a gond, hogy ugye mi a emberek nagy részét szeretnénk megtartani, ellenben ugye a Fidesz mindent megtesz azért, hogy azt terjessze mind a hivatalon belül, mind a helyi sajtóban, hogy én mindenkit ki fogok rúgni. És akkor én mindig elmondom, hogy ez nem így lesz, mint ahogy most is elmondom, hogy nem így lesz, nem tudom, sikerült a kamerában néznem. De, hogy ugye az de a ennek szegény... mi értelme van, hogy a Fidesz ezt terjeszti? Hát ezzel azt sikerült elérniük, hogy az a 246 ember, aki ott maradt a hivatalban, az rosszul érzi magát, és aggódik, hogy akkor most mi lesz a jövője, mert ne agyisten mondjuk gyermekei vannak. Nyilván az, hogy akkor hát ők is elmennek, vagy valami fajta más munkát keresnek, illetve hát ugye mi is így nem tudjuk. Tehát nem tudjuk ki az, aki mondjuk október 1-jel fog felmondani, és akkor ugye még ott marad egy vagy két hónapot. De akkor elküldeni nem terveznek senkit? Hát én 4 embert neveztem meg, de szerintem elég egyértelmű, az egyik ugye a jegyzőasszony, akivel hát nem igazán sikerült jól együtt dolgozunk az elmúlt években, a másik az a önkormányzati tulajdonú parkolással foglalkozó cégnek a vezetője, ugye ez a cég, ugye nálunk 15 millió egyébként a Sessionbase-nek a parkolási szoftveres szerződése havonta, ez van olyan kelet, ahol egyébként 1,6 millió egy hasonló szoftver, tehát körülbelül ilyen 9-szeresen vannak túlárazva a dolgok. A városüzemeltetési iroda vezetése, illetve az építési iroda vezetése, ugye ezekről hallani, hát, hogy legalábbis a fél kerület már bizonyára lefizette őket. Erről a 4 emberről van szó, és a további 242-ről pedig nem. Úgyhogy ezért szomorú, hogy sajnos ők itt mindent megtesznek ebben. Egy konkrét ügyet nézzünk meg, ugye még júniusban nagy hírt kapott, hogy egy testületi ülésen még gyorsan a kormánypárti többség megszavazta az ön által kifogásolt előterjesztéseket is. Ennek része volt az építési szabályzat módosítása, ami önök szerint Tibort Istvánéknak kedvez. Egyébként itt volt Pokorni Zoltán, ahogy elhangzott az előbb pár hete, és beszélt arról a beruházásról is, azt mondta, hogy nem igaz, amit ön mond, mert hogy nem 420 méterrel nőtt, hanem éppen, hogy csökkentik azt a területet egyrészt. Másrészt október után mit tud ezzel kezdeni polgármesterként, vagy tud-e valamit? Pokorni Zoltánéknak egyben bizonyára nagyon nagy gyakorlatuk van, ugye 18 éve gyakorolják azt, hogy félremagyarázzák azt, amit a valóságban csinálnak. Ez egyébként nem egy eseti dolog, tehát az önkormányzat soha nem beszélt őszintén a helyi ingatlan gazdálkodásról, mint ahogy nem is tehette, amikor tényleg milliárdos értéknövekedéseket okozott bizonyos cégeknek, ugye magántulajdonú telkek kapcsán. Ugye itt is az van, ketté osztják a telket, van egy rész, ahol amúgy sem építkeznének, ugye itt van a korábbi Dreher villa, és ugye az a hír járja, hogy maga az Nagy Tibor István fog ide költözni, itt nem akarnak építkezni, itt csökkentik a beépíthetőséget. Ahol viszont ugyanez a cég ugye építkezni szeretne, irodaházat felhúzni, ott pedig növelik a beépíthetőséget, tehát összességében
nem tudom, sok száz négyzetméterre nagyobb építés lehet. Egyébként itt azt van egy, ugye ezekkel nagyon nehéz utólag mit csinálni. Ha megnövelte az önkormányzat egy terek értékét, és nem kért érte semmit, akkor ugye elkövette azt a hibát, hogy nem kért érte semmit. Utólag... De ő kérhet utólag? Ezt azért kérdezem, mert biztos, hogy emlékszik rá, hogy a Tiborcz adóbevezetése, Karácsony Gergely egy nagy ígérete volt a 18-as kampányban, és aztán, amikor megválasztották, azt mondta, hogy ezt a főváros nem tudja bevezetni, viszont a kerületek külön-külön be tudják vezetni. Tervez-e például ilyet? Mert ezt utólag is meg lehet csinálni. Ugye ez nem egy konkrét telekről szól, tehát ugye létezik a telekadó, létezik az építményadó és létezik a kommunális adó, ezeket valóban lehet progresszívebbre venni, mint most, és lehet bizonyos emeléseket is tenni, azért azt tudni kell, hogy van egy magasabb rendű jogszabály, ami maximálja ugye ezeknek az értékét, tehát ez nem lehet bármennyi. Itt egyébként egy dolog van még ezzel a Mártóegyi úti telekkel, ugye itt ugye a 60-as években vezették be a gázt ezen a részen, és korábban gázolajról fűtötték az itt lévő gyermekintézményt, és hát ilyen elég nagy föld alatti olajtartályokban tárolták ezt az anyagot, amivel fűtöttek, és igazából nem egyértelmű, hogy megtörtént-e itt bármifajta kármentesítés, illetve ezeket kiszedték-e, illetve a talajt kicserélték-e. Egyőre írtunk az ügyészségnek, és reméljük, hogy akkor itt kiderül a valóság. A választ akkor még nem kaptak? Erre még, hát most annyit írt az ügyészség, hogy újabb adatokat kér 30 nap után, mert nem kapott meg mindent így első körben, amit szeretett volna. Én, ugye ez tényleg a jogállamnak a lényege, úgymond, hogyha van egy telked, ami ér 500 millió forintot, akkor nem teheti meg egy önkormányzat, hogy ennek a felére csökkenti az értékét, megteheti, de ki kell fizetni a úgymond a kárt. Mi lesz a turulszoborral? A turulszoborról... Mi lesz az a jó megoldás, ami mindenkinek jó? Hát leginkább az, hogy minél unalmasabb válaszokat adok erre a kérdésre, és akkor nagyon nehéz címet adni a riportnak a turullal kapcsolatban. Az biztos, hogy 5 év múlva nem lesz ott így ebben a formájában ez a madár, viszont én tényleg az első 1 vagy 2 évet nem ezzel szeretném tölteni, szerintem tök sok ennél jóval fontosabb és jóval érdekesebb és jóval nagyszerűbb dolgot szeretnénk csinálni, és nem szeretném, ha még jobban félre vigye a turul a dolgot, de ebből igazából szerintem lehet valami fajta címet majd adni azért, amiben a turul talán szerepel. Lehet. Adhat ötleteket. Lehet ez a cím, no. Hogy igen, turul a kapcsolatos cím, igen. Köszönöm, hogy jött. Köszönöm én is. Sziasztok.